Sziasztok, Abonyi Zsuzsa vagyok, Dorogról, az AL masszázsból. Szeretném nektek pár szóban elmondani, hogyha először jöttök hozzánk masszázsra, akkor mi történik, mert sokszor kérdezik, hogy mit kell hozni, nem kell hozni semmit, ti gyertek magatok, és viszont az első alkalomkor, amikor jöttök hozzánk, akkor egy állapotfelmérő lapot töltünk ki, aminek az a lényege, hogy felmérjük az esetleges problémákat, meg mindenfélét meg tudjunk rólatok, hogy tudjuk, hogy milyen masszást ajánljunk, milyen masszást végezhetünk egyáltalán, ugye az ellenjavallatok miatt, és így együtt közösen ki tudjuk választani, hogy melyiket lenne célszerű alkalmazni, illetve az, hogy milyen hosszan és milyen gyakorisággal érdemes eljönnötök hozzánk. Így néz ki egyébként ez az állapotfelmérő lap. Ez több lapból tevődik össze, egy ilyen alapadatok, mikor kezdődött a fájdalom, meg ilyesmi. Van egy ilyen, ezt nem jól mutatom, amin bejelöljük, hogy hol érzed esetleg a fájdalmat, ha érzed. Aztán ez egy ilyen kis segédled nekünk. Vannak trükkök, hogy meg tudjuk nézni, megfigyeljük a gerinceteket, meg stb. Megnézzünk, és akkor az már nekünk sok mindent elmond rólatok, még akkor is, amikor ti nem gondoljátok, és sokszor úgy van, hogy megvizsgálunk, vagy megnézzünk, és akkor rákérdezünk dolgokra abból, amit látunk, és jaj, tényleg. Úgyhogy na, ezért fontos ez, mert nem mindegy, hogy hogyan kezelünk, és nem szeretnénk bajt csinálni, hanem azért azt szeretnénk, hogyha nektek ez a javatokra válna. Hát ez a javasolt kezelési terv, szóval ezeket így szépen megbeszéljük, és akkor itt van még ilyen, hogy milyen lett a kezelésnek az eredménye, akkor ezt így nyomon követjük. Igazából az első alkalom, ami egy hosszabb időt vesz igénybe, tudom, egy negyed óra. Szóval ezt szerettem volna mondani, és azért is tartottam ezt fontosnak elmondani nektek, mert bizony van elég sok, sőt, szerintem egy szerintem 90% a vendégeinknek, amikor jön, akkor meglepődik, hogy jét, ilyen van. Igen, itt ilyen van, mert nem csak nekiesünk a vendégnek, és akkor lesz, ami lesz, és nem érdekel, mert mindjárt jön a következő vendég, és akkor gyorsan ki kell szórni, mert sajnos ilyen tapasztalatok vannak, ilyen tapasztalatokat is hallunk, hanem ezt az időt szeretnénk rátok fordítani, hogy ti jól érezzétek itt magatokat, hogy tényleg tudjunk segíteni, úgyhogy ez azért fontos. Igazából második alkalomkor, meg ahogy jöttök a kezelésre, már nem fontos ezt, és hát ezt nem kell kitölteni, csak nem tudom, elfogy majd a lap, úgyhogy ezt szerettem volna nektek elmondani. Szerintem lehet, hogy fogunk csinálni egy olyan hétvégét, amikor ilyen állapotfelmérős nap lesz, és akkor elhívunk embereket, és hát jöhetnek majd, és akkor megcsináljuk ezt a kezelési tervet természetesen ingyen. Úgyhogy gyertek bátran, én azt gondolom, hogy itt nálunk biztos kezekben vagytok, úgyhogy várunk titeket szeretettel Dorogon. Sziasztok!